Sziasztok, én Kamilla vagyok, és úgy döntöttem, hogy elkezdem a horgolásnak a tanítását, illetve különbözőféle kisállatok, meg figurák horgolását. És úgy gondoltam, hogy az első videóim a horgolás menetéről fognak szólni, így a kezdőknek is könnyebb lesz majd a figurákat, amiket készítek, például nekik is megvalósítani. Az első dolog, amit meg szeretnék mutatni nektek, az a láncszem készítése, amihez előtte két dolgot kell megtanulni, és azokat is megfogom. Először is a görcs megkötését fogom bemutatni, ami kell a láncszem elkészítéséhez. Szóval én úgy tanultam, hogy a két ujjad, a mutató és a középső ujjadat áthúzod, így, megfordítod, és a fonalnak a végét pedig megfogod. Mikor ez megvan, nem hagyod, hogy átmenjen a fonalnak a vége, azt is megfogod, és elkezded húzni. És így kész van ez a kis görcsszerűség, amivel fogod tudni csinálni majd a láncszemeket is. Megmutatom még egyszer. A két ujjaddal így megtekered, és áthúzod a fonalnak a végét. És ennyi. Az ilyen fonal mérethez, látszik, hogy ez elég kicsi fonal, a 3-as tűt javaslom, mert ennek ilyen kicsi a vége, és ilyen kell az ilyen típusú fonalakhoz. De lehet 3,5-es is, vagy 2,5-es, igazából ezek, amik jók ez a fonalhoz. Ide fog menni majd a tű. És így látszik, hogy kicsit nagy a fonal itt. Szóval a végét megfogod, és meghúzod egy kicsit. És így látszik, hogy kisebb lett. Kicsit lazítsuk el, hogy azért legyen egy kis lyuk a tűnél, és így könnyebb lesz áthúzni majd a láncszemet. A következő lépés, amit meg fogok tanítani nektek, az a fonalnak a megfogása. Mert hát nem lehet tudni, hogy most hogy fogjam a fonalat, így nem nagyon megy. Ennek is mutatok egy módszerét, de persze csinálhatjátok máshogy is, ahogy nektek könnyebb. Én ezt tanultam. Szóval, van a 3 utolsó ujjad, és itt előről kell tekerni a fonalat rajta, és a mutató ujjadra kell tenni a végét. Közben a másik 3 ujjaddal lefogod a fonalat, hogy ne menjen el, nem mozduljon. És utána megint felemeled ezt az ujjadat, és középső ujjal és a hüvelykujjal pedig megfogod a fonalat, ahol van a tű. Így, hogy nem mozduljon el, mert hogyha nem fogod, akkor így sem nagyon fogod tudni csinálni, de így. És a mutatójaddal tudod húzni, szorítani fonalat, de ezt majd
a láncszem készítésén is fogjátok látni. Szóval újra a 3 ujjadat háttekered, és a mutató ujjaddal megfogod, így tartod a vonalat. Így. De most következzék most már az igazi láncszem. Ezeket csak gondoltam, hogy megmutatom, mert szerintem ezek is elég fontosak egy láncszem elkészítéséhez, meg igazából mindenhez is, mert ugye orgolás és nem mindegy, hogy fogjuk a fonalat. Szóval, a láncszem elkészítéséhez a tűt hátra tesszük, és megfogjuk vele a fonalat. És az itteni láncszemnél pedig áthúzzuk. És hát a görcsön, hurkon, vagy hogy is mondjam. És most lett itt egy láncszem, látszik. Megint áthúzzuk. És így. Most már 2 láncszemünk van. Van egy fontos dolog, amit még szeretnék elmondani, hogy nem mindegy, hogy a tűt hogyan tartod, mert így, hogyha felemelve tartod, akkor nem fog átmenni a fonalon, hogy látszik, hanem meg kell tekerni egy kicsit a tűt, így, hogy lefele menjen, vagyis hát így lefele álljon, és így húzod át. Így, csak így megy át. Szóval megfogjuk, lefele tartjuk, és áthúzzuk. És hogy látszik, a mutató ujjal pedig a fonalat kicsit engedjük, hogy lazább legyen, mert itt látod, húzom, és így. Most például nem húztam mutatóim, és nem is tudom áthúzni, pedig lefele áll a tű, de egy kicsit engedek rajta, húzom a fonalat, meglazult, és most átmegy. Megint lazítok egy kicsit a fonalon, és áthúzom. És így lehet gyorsabban is. Ezt gyakoroljátok párszor, hogy jól menjen nektek. Itt van a láncszemünk. Most pedig megmutatom a rövid pálcát, mi lesz a következő lépés. Itt látszik, hogy van egy láncszem, és 2. És a másodikon kell átszúrni a tűt majd, nem ezen. Mindig a másodikon átszúrod, megfogod a fonalat, áthúzod, és látszik, hogy most 2 fonalunk van. Ez így kell legyen. Ezt is ugyanúgy, megfogjuk a fonalat, és áthúzzuk. És itt van egy rövid pálcánk. Következőleg a másodikba kell. Nem ebbe, amiben már van, hanem az azutániba. Átszúrjuk, megfogjuk a fonalat, engedünk rajta, lefele tartjuk a tűt, és áthúzzuk. Megint engedünk rajta, tű lefelé, és áthúzzuk.
Így látszik, hogy kezd kialakulni az első sorunk. Ezt most megcsináljuk megint. Ugyanúgy mindent, amíg a végére nem érünk. Nekem is néha kicsúszik valami, vagy rosszul csinálok valamit, de hát megesik. Mindenki hibázik. És jön az utolsó láncszemünk. Kicsit nagynak látszik. Meghúzzuk egy kicsit a fonalnak a végét. És így kész van az első sorunk. És következik a következő sor. Csinálunk egy láncszemet. Ugyanúgy áthúzzuk. És megfordítjuk a sorunkat, az egészet. Így. Most lehet látni, hogy V alakban vannak itt a láncszemek, és itt már kettőbe kell szórni a tűt. Most viszont már kettő van, és abba kell. Így fog kialakulni a következő sor. Szóval megint a másodikba kell, ebbe, és nem itt ebbe kell, hanem oda a másodikba. Beszúrjuk. Beszúrtuk a kettőbe. Áthúzzuk. Kicsit lazítunk rajta. Azért kell lazítani, hogy láncok között ne legyen lyuk. Mert hogyha nagyon szorosan horgoljátok, akkor lyukak fognak kialakulni közötte, és így hát nem lesz olyan szép. Például pulóvernél is, hogyha horgoltok, és lyukacsos lesz, az sem olyan jó. Szóval egy kicsit lazítok a második fonalon, és az majd szépen vissza fog menni a helyére. Így. Jön a következő. Áthozzuk. Lazítunk rajta egy kicsit. És megint áthúzzuk. Következő. Lazítunk rajta, áthúzzuk. És így megy tovább, amíg a végére nem érünk. Még nincs vége. Látszik, hogy még van egy sor. Itt a legvégén. Itt. Nem tudom, mennyire látszik. És így most már készen van az újabb sorunk.
És ezt így lehet folytatni nagyobb fonállal, például tudtok horgolni táskákat, meg igazából bármit. Remélem, hogy érthető volt ez az első videó, és valamennyit segítettem a horgolás tanulásában. A következő videó is ugyanígy horgolásról fog szólni. Következő lépések. Szerintem a mágikus körről lesz szó, és a bővítésről, a csökkentésről. Igen, növekvés és csökkentésről. Ez a 3 dolog, ami még nagyon fontos, hogy tudjunk készíteni egy figurát, meg dekorációkat, meg bármit igazából. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Sziasztok!